Nap folyamán lehetőségem nyílt, hogy beszélgessek egy nagyon kedves, intelligens, jólelkű, remek üzletemberrel, akit úgy hívnak Bahorec Péter. Az ő neve valószínűleg ismerősen csenghet azok számára, akik már közelebb állnak a Sun Moneyhoz, vagy akár foglalkoznak is ezzel a működő vállalkozási formával, és tudják, hogy ő nem csak az egyik tulajdonos a 3 közül, de ő egyben a cég közösségi vezérigazgatója is. Én pedig azt gondoltam, hogy ki lenne alkalmasabb arra, hogy elmagyarázza a Sun Money intrikált részleteit, mint az, aki tulajdonképpen javarészt kitalálta és megálmodta ezeket a részleteket. Úgyhogy ezt a közel 1 órás, nagyon barátságos, jó hangulatú, jó energiájú beszélgetést a 21. századi telepresence modern technológia segítségével sikerült megörökítenem, és tulajdonképpen minimális vágással egy az egyben meg tudom neked mutatni. Úgyhogy, ha esetleg még nem hoztál volna döntést a Sun Money-val kapcsolatban, nem tudod eldönteni, hogy tetszik vagy nem tetszik, vagy pontosan nem igazán érted még annak ellenére sem, hogy ugye igaz, hogy csak nagy vonalakban, de én ezt már bemutattam, akkor ez a videó nagy valószínűséggel neked szól. Sőt, akkor is javaslom, hogy nézd meg ezt a videót, ha már csinálod a Sun Money-t egy jó ideje, mert nem biztos, hogy mindent tudsz róla, ugyanis ez tényleg egy veszélyesen, kegyetlenül jól kitalált paradigma, amiből az én meglátásom szerint bűn lenne kimaradni, és ha már benne vagy, akkor ismerd meg minél több aspektusát ugyanannak a csodának, amiből tulajdonképpen, hát valljuk be őszintén, nincs túl sok ezen a földön. Minden esetre javaslom, hogy ezt a videót nézd végig. A szerelmem lett egy pillanat alatt, és ha rágondolok, én is ragyogok, mint a nap. Pontosan azért, mert ez az az üzlet, ami azoknak való, akik nem csak a napot, de a pénzt is szeretik. Péter, Sun Money, 4 terméketek van, bontsd már ki őket, légy szíves mindenki számára. Sziasztok, hát sok szeretettel köszöntök mindenkit. Ugye a 4 termékünk, ez a szolárcsomag, van közösségi csomag, digitál csomagunk, és van egy külön, ami a digitálnak az egyik része, ezek pedig a tokenes csomagjaink. Melyik mire való? Jó. Kezdjük az elsőnél, végül is ez a rendszerünknek az alapja. Maga a szolárcsomagról szeretnék egy pár szót így váltani. Ugye ez arról szól, hogy maga a naperőműveket legkisebb egységre lebontottuk, ezt azt lehet mondani, hogy 1 wattos egységre sikerült lebontani így a részesedéseket, és egy nagyon egyszerű neki a működési mechanizmusa. Ha vásárolsz egy ilyen szolárcsomagot, akkor mi 25 évig az általa megtermelt villamos energia ráadásul részének az értékesítéséből befolyó pénzösszeget tudjuk neked kifizetni. Úgyhogy ez igazából egy nagyon jó számolható konstrukció, igazából visszamenőleg évekre tudjátok követni a webirodában, hogy milyen termelési adatok voltak. Ugye ennek befolyásolása csak 2 dolog van, hogy ez mennyi lesz, mennyit süt a nap, és mennyit tudjuk a villamos energiát értékesíteni. Nagyon fontos elmondanunk, hogy ugye nem pénzügyi termékről beszélünk, mert ha pénzügyi termékről beszélnénk, akkor nagyon sok minden másnak meg kéne felelnünk, nem tudnánk ennyire rugalmasan a világban növekedni. Ugye itt mivel nem pénzügyi termék, nem arról van szó, hogy te vetetted a pénzösszeget, és az valamilyen kamatot hoz, nem? Itt arról van szó, hogy te vásároltál egy termelőeszközt, ami 25 éven keresztül tud neked pénzt termelni. Az eddigi tapasztalatok, vagy az eddigi statisztikák azok az voltak, hogy a vásárolt értéknek kb. 8%-a, és ezt mind euró alapon vegyétek, volt neki a termelése. Ugye ezt nagyon fontos elmondani, hogy az eddigi erőműveink, ezek mind kártosak voltak. A kárt az a kötelező átviteli tarifa megnevezések voltak, mert a közösségünk igazából szerette a hosszú táv, kiszámíthatóság, ki fogja úgy átvenni az energiát, szerették ezt a stabilitást. Ugye most azért van egy kis változás a világban, és nagyon jó látszódik azon, hogy az energiaárak is, ahogy elkezdtek növekedni, ugye a kártnak az ára az nem tud ezzel arányosan növekedni, de most már mi is megpróbálunk magába a közösségi naperőmű programba bevonni szabadpiacos erőműveket, ezzel javítani tudjuk úgymond ezt a Solar Royalty-t, ezt a 8%-ot remélhetőleg fogja tudni követni ugyanúgy az energia ár emelkedése, hogy ez is fog tudni emelkedni, de jelen pillanatban is a múltra visszavaló tekintet, ez kb. 8% éves szinten.
Az egyébként elég komoly, ha belegondolsz, ezt értem én, hogy nem pénzügyi termék, de például nagyon kevés való világbeli nem kriptós dolog tudja ezt tartani, és ahogy én elnéztem, mert azért van nektek egy ilyen elemzés is a webirodán belül, ezt konzisztensen hoztátok az elmúlt jó pár évben. Tehát ez tényleg így van. Igen, mert ugye maga a napsugárzás az nagyon nem változott, az energiaár az minimálisan változott, de még egy dolgot hagy emeljek itt ki, és mielőtt így tényleg ebből bele szoktak kapaszkodni. A 8%-ot azt nem úgy kell számolni, hogy megmaradt a tőkédés a 8%. Nagyon érdekes, egy svájci befektető alappal, mikor beszélgettünk, akkor ők úgy fogalmazták meg, hogy kint ne 8%-ot mondjunk, hanem azt mondjuk, hogy bruttó 8, nettó 4%. Ugyanis ugye te egy termelőeszközt vásárolsz, mivel 8%-okat hozza, az azt jelenti, hogy először visszatermeli úgymond a te vásárolt értékedet, és utána fogja hozni magát a nyereséget. Amivel tisztában vagyunk, hogy maga a kriptovilágban, vagy az online befektetés világában erre azt mondják, hogy hát ez nem sok, hogyha most azt mondjuk, hogy 4% éves szinten, de maga a rendszer stabilitását, és az, hogy ahogy tudunk növekedni, ahhoz képest ez egy nagyon jó hozamnak lehet mondani, és hogyha megnézitek, hogy máshol mennyik így a hozamok, ahhoz képest is nagyon jót tudunk hozni, de ez maga a rendszer alapja, igazából én azt szoktam mondani, hogy ez biztosítja azt, hogy stabilan, hosszú távon jól tudunk működni, és a többi csomagunk, az már ugye egyéb dolgok vannak benne, az tud igazán nagy üzlet lenni. Ugye itt nagyon fontos elmondani, hogy szokott lenni ez a kis kockázat, kis pénz, nagy kockázat, nagy pénz, és akkor ezeket lehet variálni kicsit több módon. Úgyhogy mindegyik csomagunknak más-más a dinamikája, kinek milyen a kockázattűrő képessége, ki mennyit szeretne dolgozni, azt a csomagot tudja választani, vagy úgy tud mixelni egy nagyon jót. Beszélgessünk a másik csomagról, a közösségi csomagról. Egyébként itt említetted a stabilitást, itt hadd szúrjak közbe valamit. A stabilitás azért lesz fontos, mert egy közösségi értékesítés, vagy egy közösségi programon belül tipikusan mindig az állandó pénzforgalom az, ami megadja a közösségnek az érték növekedését, tehát hogy mindenki tudjon pénzt termelni. Itt pedig ez automatizálva van, mert a napfény az mindig sütni fog, tehát valamennyi pénzforgalom mindig lesz. Nyilvánvalóan minél nagyobb, annál több. Jól látom én ezt? Igen, ugye a közösségi csomagnál már nem csak a SolarRoyalty-ra, nem csak az általad birtokolt naperőmű résznek a megtermelt részére vagy jogosult, hanem a közösség növekedéséből, a közösség által birtokolt naperőmű részből is tudsz úgymond egy passzív jövedelemre szeltenni. Ugye itt megkülönböztetünk, ahogy mi szoktuk mondani, hogy minden díjunkat havi szinten elszámoljuk, ugye ez úgy néz ki, hogy minden hónap másodikán, éjfélkor, ez azért van, mert ugye van egy 24 órási eltolás a rendszerbe, és nagyon fontos, hogy UTC idő szerint van mindig a zárásunk. Ez azt jelenti, hogy minden hónapban megnézzük, hogy mennyi volt a csapatforgalom, mennyi volt az értékesítés, mennyi volt a naperőműveknek a termelése, ebből mennyi SolarRoyalty jön ki, ebből mennyi közösségi naperőmű, szóval különböző díjakat szépen kiszámoljuk, ez másodikán zárja a rendszer, és ez már azonnal mindenkinek úgymond a webirodájába jóváíródik. Ugye ez azért nagyon fontos, hogy mi is el tudjuk számolni, mi megkapjuk az energiáé a kiszámlázott díjat, és ezt mi 15-én, 16-án fizeti ki a rendszer, hogyha valaki kikéri a rendszerből, de igazából a közösségi naperőmű programnak ugye az a lényege, hogy magából a közösségből tudsz te egy sokkal nagyobb passzív jövedelemre szert tenni. Ugyanis azt jelenti, hogy mindenki, aki benne van úgymond az alattad lévő közösségben, amit felépítettél, mindenki birtokol valamilyen mértékű szolárcsomagot. Ez lehet 1 watt, lehet 2 watt, lehet 250 watt, vagy hogyha valaki mondjuk a villanyszámláját szeretné kinullázni, ez akár 2-3 kilowatt, ez ugyanolyan napelemes rendszer, mint hogyha a házad tetején lenne, de te az ő termelésüket össze tudod adni, amit a cég kifizetett nekik, magyarán nem az ő befizetésükből, hanem amit a cég fizet ki nekik, te ebből tudsz részesedni, úgymond addig, amíg neked ez a közösségi csomagod a birtokodban van. Ez nagyon fontos, hogy itt nincs lejárat, nincsen semmi, hanem te, amíg birtoklod ezt a közösségi csomagot, te addig egy folyamatos bevételre vagy jogosult. Az, hogy mennyiért veszik át, azt már megvitattuk, az áramot, kötelező áron veszik át, vagy éppen szabadpiaci áron. Itt sem lehet tudni, azt mondod, ugyanaz a helyzet áll fönn, tehát itt sem lehet tudni, hogy mennyit tud termelni neked a közösség erejével ugyanez, ugye? Jól értelmezem ezt?
Igen, a szalácsomagnál nagyon jó számolható, a közösségnél nem annyira. Ugye a közösségnél nagyon számít az, hogy mennyi a beletett munkád, mennyi a beletett munkája az alattad lévő csapatnak. Ugye itt a közösségi csomag és a szaláccsomag között ez a nagyon nagy különbség, hogy az egyikre igazából nem kell foglalkoznod vele, csak megvásároltad és termel, a másikat, hogyha azt vásárolod meg, akkor a beletett munkád fog tudni neked egy sokkal nagyobb pénzbevételre szert tenni. Ugye nem mindenki rendelkezik több 10 vagy 100 millió forinttal, hogy csináljon egy naperőműves befektetést, azoknak szoktuk ajánlani így a közösségépítést, mert ugye nagyon szépen, nagyon dinamikusan lehet ajánlani, és ez tényleg ez nagyon sok összetevős. Ez mindig, amikor szokták tőlem kérdezni, hogy oké, de számoljuk ki, hogy akkor én most mennyit keresetek. És mondta, hogy rengeteg képzést tartottam, bárkivel én órákon át tudok számolgatni, ilyen csapatnövekedés, olyan csapatnövekedés, hogy jöjjön, hidd el, a bevételedet nem fogja megváltoztatni. Papíron minden nagyon szép, az, hogy az életbe te mit teszel meg, az egy másik dolog, és azt vettem észre, hogy azok az emberek, akik csak ajánlják a rendszert, megtanulják alapszinten, hogy tényleg mennyire jól működik, átlátják a működési mechanizmust, és építik a közösséget, és nem kell tudnod minden apró részletet, ezért van az, hogy online dolgozunk, programok vannak mögötte, minden tökéletesen működik, higgyétek el, 8-9 év óta mindenbe belefutottunk, úgyhogy ki van javítva teljes mértékben a rendszer, azt végig tudja vinni. Egyedül az, hogy te mennyire vagy aktív, mennyire ajánlod, és mennyire tartod úgymond karba a kis közösségedet, ezen fog az múlni, hogy mennyire tudtok növekedni, melyik programba vesztek részt. Ugye ebben már nagyon szépen bele lehet menni, de mindenkinek el szoktam mondani, hogy ne elmélkedjetek, hogy 2 lépést megtenni sokkal gyorsabban meg lehet, mint az, hogy gondolkozunk, hogy tegyük meg azt a 2 lépést. Nagyon sok olyan irányú gondolatot kaptam az elmúlt napokban a Sandman is első bemutató videóm nyomán, hogy hát hogyha ez tényleg egy komoly cég lenne, biztos kimenne a tőzsdére, és ott akarna részvényeseket szerezni, nem pedig ezt az ajánlkodói rendszert tolnák ennyire, és nekem intuitív az volt a reakcióm erre a gondolatra, vagy ezekre a gondolatokra, hogy a legtöbb cég, aki kimegy a tőzsdére, az egy vagyont ki fog fizetni azért, hogy legyen szabadon kereskedhető legális részvénycsomagja, tehát ez nem egy olcsó mulatság, és hát én nem tudom, én egy ilyen közösségi ember vagyok, én hiszek a közösség erejében. Péter, jól látom én ezt? Mit válaszolnál azoknak, akik ilyen gondolatokkal keresnek meg? Ez szokott lenni mindig a második kérdés. Az első az, hogy miért nem veszünk fel bankhitelt, a második az, hogy miért nem megyünk ki részvényességre. Igazából megvizsgáltuk ezt a kört, és elég sokat futottunk benne, és amiért úgy döntöttünk, hogy most ebben nem vágunk bele, nem mondom, hogy a hosszú távú terveinkben nincs benne, de jelenleg az, hogy valaki kimenjen egy komoly tőzsdére, most itt a komoly tőzsdét valóban egy New York-i, egy Tokió, egy olyan jegyzett tőzsdére mondom, ez több 10 millió dollár. Szóval az, hogy ide kikerülj, az, hogy fölkerülj, az másik 4-5 év. Ez alatt a 4-5 év alatt rengeteg pénzt ki kell fizetni tanácsadóknak, ellenőrző szerveknek, nagyon sok minden, plusz kibocsátod. Most ez, hogyha arról beszélünk, és most csak beszélünk egy nagyon egyszerű összegről, és ennyiből nem jutsz ki 10 millió dollárból, ezt a 10 millió dollárt, hogyha mi naperőműbe tesszük, sokkal hatékonyabban, sokkal jobban tudunk működni, sokkal jobb forgalmat, sokkal eredményesebben tudjuk azt a pénzt forgatni. Szóval most, jelen pillanatban egy normális tőzsdére, ahova mi szeretnénk mondjuk kikerülni, az egy óriási befektetés, amit nem tudjuk, hogy mikor térül meg, és inkább mi azt mondjuk, hogy ezt is letelepítjük, ezt is bevonjuk a közösségnek, és inkább legyen minél több parkunk, mert valóban igazából így tudunk mi előre haladni. A másik pedig ugye a részvényes dolgoknál egy technikai dolog van még, ami nehezíteni. Most sokkal könnyebben csatlakozol a rendszerhez, sokkal könnyebben tudsz úgymond szalácsomaghoz, részesedéshez hozzájutni, mint hogyha neked egy részvényt kellene venni, egy értékpapírt. És ezzel a mostani konstrukciónkkal a világ bármely pontjáról, egy kivétel van, bárki csatlakozhat üzletileg a Sandman rendszeréhez, ahol internet elérhetőség és bankkártyás fizetési lehetőség van. Míg, hogyha részvénytársaság lennénk, ezt korlátoznánk, hogy ugye hova lehet eladni, mások a feltételek, minden más. Szóval igazából beszűkíteni a piacunkat, magyarán többet vesztünk vele, mint amennyit nyernénk.
Vannak olyanok, akiknek a csapatépítés eleve egy ilyen kétértelmű, nem szeretik, valószínű, hogy sérültek kiskorukban, nem azt mondom, hogy a fejükre estek, de valószínűleg volt egy rossz élményük ezzel kapcsolatosan. Viszont úgy érzem, hogy a harmadik terméketek pontosan ezt küszöböli ki. Így van. Igazából ugye létrehoztuk a digitál csomagot, amit 2021-ben tudtunk élesíteni. Itt igazából én összegyűrtem az elmúlt 8 év tapasztalatát. Ugye itt mindenkinek tetszik, egyébként mindenki szeret valahova tartozni, ha csak azt megnézitek, hogy hány pontgyűjtő kártyátok van, hány klubban, hány ilyen különböző oldalon vagytok, mint követők, látjátok a közösségnek az erejét. Viszont az emberek eljutottak arra a pontra, hogy direktbe ajánlani, vagy üzletileg ajánlani nem nagyon mernek. Ebben benne van az, hogy ne gondolja azt, hogy én most rajta nyerészkedek, nem tudok eladni, ugye ezek szoktak a legnagyobb problémák lenni. Viszont az üzleti modellünk nagyon tetszett mindenkinek. A másik, hogy láttuk azokat a kiugrásokat, amikor valaki nagyon lelkes volt, nagyon jól tudott tovább menni, viszont nem tudott olyan gyorsan tanulni, nem tudott olyan gyorsan kérdésekre válaszolni, és ezért hoztuk létre magát a digitál csomagot, aminek az a lényege, hogy neked nem kell ajánlanod, nem kell ismerőseidnek megmutatni a rendszert, nem kell csinálnod semmit, ezt most itt tegyük ilyen zárójelben, mert egyébként azt, hogy magát a közösségépítést, azt egy online automatizált értékesítési rendszer végzi el helyetted, ő kutatja fel az érdeklődőket, ő viszi végig a vásárlást, és magában a rendszerbe is egy algoritmus helyezi el az új tagokat, hogy szépen épüljön a közösséged. Szóval magyarán, amikor megveszed ezt a csomagot, ez tartalmaz egy közösségi csomagot, és fogalmazunk úgy, hogy egy reklámcsomagot, ami működteti ezt az online marketing értékesítési rendszert, aminek a hatékonyságával egyébként egy hagyományos értékesítő nem tudja felvenni a versenyt, mert sokkal gyorsabban, sokkal dinamikusabban tudunk működni, az mellett, hogy nagyon sok pontjában ennek az online marketing tevékenységünkben és a rendszerépítésében már tudunk mesterséges intelligenciával támogatott programokat, rendszereket használni, ami tényleg most fogalmazunk úgy, hogy egy halandó nem nagyon tud magának összerakni, és a másik nagyon nagy előnye az, hogy itt is a közösség erejét ki tudjuk használni, mert hogyha te meg akarnád otthon ezt így építeni, 250 eurót azt nagyon gyorsan elégetnéd hirdetésre, még mi itt összességében össze tudjuk fogni, sokkal jobban, sokkal hatékonyabban tudjuk úgymond a reklámokat futtatni, és az összes különböző ilyen dolgokat. Tehát, hogyha szeretne valaki részesedni az üzletépítésből, anélkül, hogy meg kéne emelnie, ahogy te mondtad idézőjelben a kisujját, tehát nem kell semmit csinálnia idézőjelben, akkor ezzel a csomaggal, ezzel a Smart Digitállal pontosan ezt tudja tenni. Így van. Itt igazából egyetlen egyet kell neki csinálnia, be kell tudnia menni a felületre, meg kell vásárolnia. Most már 1 évig nem tud hozzányúlni, addig automatikusan a rendszer építi, addig nincs neki beleszólása, 1 év után eldöntheti, hogy leállítja az automata építkezést, vagy nem állítja le, de itt én mindenkinek azt szoktam mondani, hogy ezt vegyétek úgy, minthogyha egy hosszú távú részvényt vásárolnátok. Ha megvetted azt a csomagot, és aktívan nem veszel részt a cég életébe, ugye itt is van azért egy affiliate programunk, hogyha valaki szeretné, de hogyha nem veszel, akkor vedd úgy, hogy ha megvásároltad, 2-3 év múlva térjél vissza, nézzél be, és nézd meg, hogy havi szinten mi az az összeg, amit már meg tud termelni ez a csomag, és hogyha még nem kenyérre kell, ezt nagyon durván fogalmazva, hogyha még tudod, akkor nyugodtan vidd el a kifizetési maximumig, ugyanis egy ilyen csomag igazából a kifizetési pontot mondom, ez 9000 euró plusz még a Solar Royalty-k, ezek egy kicsit bővebb elmondásra szorulnának, de az a lényege, hogy 9000 eurót is meg tudsz vele keresni havi szinten, úgyhogy egyébként egy 500 euró plusz áfás vásárlással egy pár év múlva idáig el tudsz jutni. De nagyon fontos, hogy ez nem egy csodabogár, nem az lesz, hogy te holnap milliómos leszel belőle, ennek kell idő. Jelenleg, akik most vásárolnak ilyen csomagokat, mindenkinek azt szoktam mondani, hogy igazából azt lehet elérni, hogy 2-3 év múlva mostani számítások és csapatnövekedésből adódóan, amiket le tudtunk modellezni, ilyen 1000-1500 eurót lehet vele keresni jelen pillanatban. Ahogy ez megy előre az idő, ahogy növekszik a csapat, természetesen ez a szám, ez a hányad, ugye, hogy mennyi naperőművet tud beépíteni a rendszer, ez ki fog tolódni, úgyhogy érdemes minél előbb. Itt szoktuk mondani azt, hogy ha hallottál róla, akkor érdemes megnézni.
Egyébként én beszélgettem a felső vonalamból két nagyon ügyes vezetővel is, akik tulajdonképpen csapattársaim ebben az irányban fölfelé, és mindkettő azt mondta, hogy ez arra tökéletes, és mindkettő hölgy volt egyébként, ez fontos megjegyeznem, mert mindkettő, az egyik egy ilyen kicsit ilyen tyúkanyós típus, a másik pedig egy ilyen határozott üzletasszony, de mindkettő azt mondja, hogy a gyerekprogramnak ez a 21. századi verziója. A gyerekprogram az volt, mikor megszületett a gyerek a szocializmusba, vettek neki egy takarékbetétkönyvet, és akkor arra a takarékbetétkönyvre, mit tudom én, nem tudom, lehet, hogy lehetett pénzt rakni, vagy mint az iskola bélyek, hogy mindig benyalsz minden héten egy 10 forintost, és akkor hurrá nyáron, mert tudsz menni nyaralni, vagy megveszed a Csaba kerékpárt, vagy tudod ezeket a retro dolgokat. Tehát valami hasonlót tudsz csinálni ezzel, hogy minden hónapban egy kisebb apró pénzt összeget rádobsz, hogy több napelem termeljen, és nyilvánvalóan a Solar Royalty-d magasabb lesz, azt is hozzáteszed a következő havihoz, visszaforgatod, és egyre több napelem termel neked egyre több pénzt, és ha ezt nem magadnak csinálod, hanem mondjuk tényleg egy szerettednek, egy gyereknek, a kedvesednek, az utódaidnak, akkor ebből tényleg egy komoly summát össze lehet takarékoskodni, hogy úgy mondjam, vagy összedolgoztatni és takarékoskodni. Tehát ilyen tekintetben nincs párhuzamos, nincs más, ami hasonlót tud. Igen, hát ez egyébként azért nagyon jó, mert maga a Sandmani közösségi naperőmű program nagyon sok a célcsoport. Ugye ez is az egyik problémája volt, ezért jó az online marketing értékesítő rendszer, mi célcsoportokra tudunk különböző programokat kidolgozni. Egyébként ez pont az egyik ilyen vezetőknek a programja volt, ez a Baby program, amit ugye kitaláltak itt a közösségi csomag, szolárcsomag kombinációjába. Ezt ugye kicsit megfejelték most a digitállal, hogy ott is nagyon jól lehet használni, mert ha azt mondod, hogy te havi szinten a gyerekednek 500 euró plusz áfát félre tudsz tenni, akkor nézd meg, hogy 10-15-20 év múlva, amikor oda kerül, hogy mondjuk főiskola, vagy bármilyen más tanulmányok, akkor már neki van egy havi rendszeres bevétele, és hogyha mondjuk nézzünk egy amerikai átlagot, ahol a főiskolákat, egyetemeket ilyen 80%-ban diákhitelből csinálják, és utána életük végéig fizetik a diákhitelt, és gondold el, hogy úgy tudsz menni egyetemre, hogy nem kell diákhitelt fölvenned, nem kell a megélhetéssel nagyon foglalkozni, mert valami neked havi szinten úgymond bevételt tud termelni. A másik, hogy ez pedig mindenhova igaz a világra, mert nagyon sokan úgy végeznek el egy diplomát, hogy szerelemből, magyarán nem egy túl piacképes végzettségük van, de nem vagy arra rákényszerítve, hogy te elmenj egy multihoz, vagy éppen egy más besorolásba menjél. Most erre pont volt egy példa, az egyik ismerősöm az angol bölcsészként végzett, és egy multicéghez kellett neki elmenni anyagbeszerzőnek. Most a kettő azt szerintem óriásira van egymásra, még hogyha itt meg lett volna neki már felépített rendszere, van neki egy passzív bevétel, akkor nyugodtan lehetett volna angol tanár, vagy angol irodalmat írhat, vagy éppen elemezhet különböző dolgokat, ami őt érdekli. Tehát ezért nagyon jó, hogy ezekben a programokban tudtunk a jövőnknek egy olyan stabil részt felépíteni, ami későbbiekben tényleg a gyerekeinknek, unokáinknak, bárkinek egy stabil bevételt tud tenni, az mellett, hogy ezzel egy hatalmas nagy programba vagy részt, ahol nagyon sok széndioxidtól mentesítjük a Földet, és zöld energiával tudjuk. És ez nagyon fontos elmondani, hogy ahogy nő a közösségünk, ahogy egyre több naperőművet építünk, annál több zöld energiát táplálunk be a hálózatba, ezzel csökkentve a fosszilis erőforrásoknak a felhasználását. Még egy gyors kérdés erről a Smart Digitál csomagról. Azt mondod, hogy ez automatizálja a csapatépítést. Van-e valami számszerű adat arra, hogy évente hány új tagot hoz ez be bárkinek, aki ezt megvásárolja, ezt a csomagot? Hát az, hogy kinek mennyit hoz be, ezt így azért nem tudom lebontani, mert ugye mindenkinek csatlakozástól függően megy tovább, de igazából amit el tudok mondani, hogy most volt az egyéves periódus, most még kicsit visszafogottan, nagyon tesztüzembe vittük, és nagyon, nagyon lassan vittük magát az építkezést. Ugye most kezdődnek el a nemzetközi kampányok, most több mint 26 nyelven fogunk kommunikálni, beindulnak különböző programok, nagyon sok mindent ráépítettünk, de most is azt lehet látni, hogy most már közel 3000 tagja van ennek a rendszernek, és most kíváncsi leszek erre az állásra, de szerintem el fogjuk érni az 500 000 wattot. Ez azt jelenti, hogy az alaprendszerünkhöz képest ez a rendszer 16-szor gyorsabban tudja bővíteni a közösséget úgy,
hogy nincs benne az, hogy személyes ajánlás. Valamilyen szinten van, mert jó páran lelkesek, és ugye ez a másnak is hagy mondjam el, hogy nekem pénzem van, és más ne haragudjon meg, hogy én miből lettem úgymond kicsit, vagy miből tettem plusz bevételre, de azért azt lehet mondani, hogy maga a rendszer már most egy sokkal gyorsabb, sokkal dinamikusabb fejlődésben van, és nagyon törekszünk arra, hogy el tudjuk érni, hogy a 2 éves kort, mire megéri a rendszer, akkor már olyan 110-120 ezer tagja legyen, remélhetőleg ezt túl fogjuk tudni nőni, de terveink szerint az van, hogy egy 4-5 év múlva 5-6 milliós tagsággal szeretnénk rendelkezni. Van egy negyedik terméketek is. Mi az? Nos, hát, hogy aki eddig hitt a részvénybe, vagy szerette volna, igazából megcsináltuk magát a részvényesítést, mondjuk ez így ebben a formában nem igaz, de mondjuk vegyük annak. Igazából látjuk azt, hogy én nagyon a blokkláncnak a híve vagyok. Nem a kriptovaluták, nem a forexezésnek a híve, hanem maga a blokklánc, a Web3-nak a híve vagyok, és ennek egy nagyon jó formája, ugye maga egy ilyen token kibocsátás. Kicsit célpiacra, a Smart Digitált leegyszerűsítettük. Ugye azt láttuk, hogy a kriptovilág és a benne lévő online befektetőknek hatalmas nagy tábora van. Azt lehet mondani, hogy egyébként a tavalyi évben a kriptotárcák száma megduplázódott a világban, ami azért nagyon durva, hogy egy év alatt duplázódik az, ami előtte 10-15 év alatt épült fel. Ez kb. Olyan, mint a Smart Digitálnak a növekedése, egyébként az alaprendszerhez. És azt láttuk, hogy ez egy olyan célcsoport, akik nagyon gyorsan döntenek, nagyon szeretik a költséghatékonyságot, és nagyon impulzívak. És ezért létrehoztuk a Smart Digital Tokent, ami azt jelenti, hogy az első kibocsátásnál 1000 darab Smart Digital csomagot összecsomagoltunk, ez egy $500,000 értékű csomag, szóval egy $500 millió értékű csomag, és ezt úgy kezeljük, mint egy alap. Magyarán ezt az 1000 csomagnak a bevételét a rendszer ugye ugyanúgy folyamatosan visszaforgatja 2 évig, itt direkt úgy lett meghatározva, hogy 2 évig visszaforgat minden, majd 2 év után a token tulajdonosok ennek az alapnak a minden hónapban megtermelt részét a tokenek arányában kifizetésre kerül. Erre azért volt szükség, mert nagyon gyorsan vásárolható, nagyon gyorsan tudjuk átküldeni, jól átlátható a rendszer, jól számolható a rendszer, és igazából most már ennek egy második kibocsátását tervezzük november 1-ével, ami egy sokkal nagyobb kibocsátás lesz. Ott egyébként, akit érdekel, az nyomon fogja tudni követni egy whitelisten keresztül, de azt láttuk, hogy amikor az első kibocsátásunk megvolt, ott is a Smart Digital programnak a népszerűsége nagyon megnőtt, nagyon, nagyon sok volt az új csatlakozó, és igazából mindenkinek azt tudom mondani, hogy ha gondolkodik rajta, akkor még november 1 előtt tegye meg, ugyanis amikor bekerül a rendszerben, ugye, ahol most kb. 3000 tag van, plusz 8000 pozíció, azért érzitek azt, hogy mennyivel nagyobb erőmű növekedés van. Szóval ott kapásból 1 megawatt, 1 millió wattnyi teljesítmény fog bekerülni a rendszerben, azon kívül, hogy ami november 1-ig még bekerülhet a rendszerben. Szóval elég nagy léptékben fogunk tudni előre menni. Ennek az is az oka, mert hatalmas lett az érdeklődés az utóbbi időben, úgyhogy ezt nagyon gyorsan meg fogjuk tudni lépni, de ez a következő kibocsátással szerintem egy még nagyobb lépcsőfokot tud lépni a cég, és én úgy gondolom, hogy a kriptovilágban is magát a Sun Money rendszerét és a Smart Digital programot nagyon jól meg fogják ismerni. Wow, ez nagyon izgalmasan hangzik, és megmondom őszintén, itt a vége felé már tulajdonképpen átmentél egy kicsit ilyen stratégiai tanácsba, mintha tudtad volna, hogy pontosan ez következik, mert szeretnék tőled stratégiai tanácsokat kérni. Mit javasolsz? Mi a fullos, mi a legoptimálisabb, a legideálisabb módja, hogy valaki a legtöbbet hozza ki a Sun Money-ból? Utána azt is meg fogom kérdezni, hogy mi a közepes, és mi a Schrödinger verzió. Jó, hát igazából akkor kezdjük a fullnál. Én azt mondanám, hogy ugye beszéltünk 4 csomagról, ezt a 4 csomagot érdemes mixelni. Ez azt jelenti, hogy érdemes venned tokent, hogyha járatos vagy a kriptovilágában.
Az, aki most kezdi el tanulni, hogy kell tárcát létrehozni, hogy kell tokent vagy különböző coinokat vásárolni, annak nem javaslom első körben, vagy találj egy olyan felső vonat, aki neked ebbe segít. Nem érdemes belőle kimaradni, ugyanis a tokennek most jelen pillanatban egy ilyen 10-szerező hatása van. Egyébként, amit a rendszer szerint tudna, az 18-szorozás, de most mi azt számoltuk, hogy ha 2 évnél állítjuk, akkor kb. 10-szerezni fog tudni havi szinten a token. Maga a digitál csomag az ugye pont azért érdemes megvásárolni, mert most a különböző token kibocsátás, a csapatnövekedés, a külföldi kampányok egy olyan növekedést fognak elérni, hogy most egy nagyon jó pozícióban vagy, úgyhogy 2-3 év múlva akár ki is maxolhatod a mostani kereseti limitet, ami ugye egyéb levonásokkal mindennel együtt, egyébként ott is van egy visszaforgatás a rendszerben, ami automata, ez a 9000 eurót elérheted. Per hó, ezt tegyük hozzá, per hó. Igen, mindig hónapról beszélünk, mert mi hónapzárásban vagyunk, én mindig hónapról beszélek. Közösségi csomagot pedig azért érdemes venned, hiába, hogy nem akarsz csapatot építeni. Amit mi észrevettünk, hogy a digitál csomagnál, amikor elindítottuk, és az első teszteket elindítottuk, és tényleg egy kis körben 100-200 fő embernek mutattuk meg, hogy működik a rendszer, hogy van, az ajánlások száma annyira megnőtt, hogy nagyon gyorsan tudtak növekedni. És hogyha összekötöd azt, hogy a közösségi csomagod és van digitál csomagod, ebből adódóan a megszólítható emberek nagysága az nagyon megnő. A közösségi csomaggal azonnal tudsz pénzt keresni, minden hónapban onnantól kezdve 5 fajta díjra vagy jogosult, és épül még egy bevételi forrásod. Nem kell várnod 2-3 évet, hogy te pénzt tudjál keresni, és nagyon jó eszköz van arra, hogy megszólítsd az embereket. Ugye mivel már közösségi csomagod van, hál' Istennek van benne szolárcsomag is, de érdemes azt megcsinálni, hogy ha valakit ez bővebben érdekel, én az X programot ajánlom, abban van egy havi rendszeres szolárcsomag vásárlás. Ez azért van, hogy te valóban építs föl akkora szolárcsomag mennyiséget magadnak, mint hogyha a házad tetejére tenni egy naperőművet, és nullázd ki a villanyszámládat, mert ezzel baromi környezettudatos leszel, és úgymond ezzel a kamatos elvével még egy olyan passzív jövedelemre tudsz szert tenni a rendszeren belül, ami nagyon jól tud működni. Úgyhogy én a 4 csomagnak a kombinációját ajánlom, hogyha valaki megteheti, és ebbe el tud indulni, mert ezzel fog tudni hosszú távon, közösségi csomaggal már rövid távon is folyamatosan pénzt keresni. Úgyhogy én ezt javaslom, ezt a kombinációt, pláne ott, hogy most igazából tényleg azt lehet mondani, hogy jó helyen vagytok jó időben kapjátok az információt. Ugye erre szokták mondani, hogy a gazdag ember az nem azért gazdag ember, mert hogy annyira okos volt, nem, jó helyen volt jó időben, és észrevette a lehetőséget. Ezt akartam, a nyitott szem az nagyon fontos ám. Viszont beszéljünk egy kicsit a számokról is. Ez volt a fullos, nyilvánvalóan 4 termék van, mind a 4-ből vásárolni kell. Melyik, mert ugye minden terméken belül vannak különböző méretű, vagy különböző összegért vásárolható csomagok. Melyikből mennyiért vegyen az, aki a fullosra vágyik? Hát igazából a tokennél azt kell tudni, hogy lecsökkentettük a legkisebb egységre, amire lehetett, amire most tudunk számolni, ez 1 centnek megfelelő értékét lehet vásárolni. Ez azért volt, hogy ezt a világon mindenkinek elérhetővé akarjuk tenni. Itt akár a Fülöp-szigetektől kezdve az afrikai országokig, ahol érdekes, hogy van nekik valamennyi kriptovalutájuk, de nagyon minimális, de mindenkinek elérhetővé szerettük volna tenni. Szóval igazából itt tényleg centekről beszélünk, amivel el lehet indulni. 1 cent, 1 token, igazából ezt ki lehet számolni, mennyit tud hozni, azt is ki tud számolni, hogy körülbelül ez mit fog utána hozni. Ugye a digitál csomag az 500 euró plusz áfa, ez adott, ezen sajnos változtatni nem tudunk, ennek ennyi az ára. Itt igazából amit el tudsz vele érni, ugye ez a 9000 euró, plusz-minusz azért van benne még plusz a szoláróját, amit meg fog termelni. Itt egyedül egyet kell úgy észrevenned, hogyha ezzel kezdesz, akkor legyél türelmes. Vagy vegyél részt az affiliate programba, amikor nem pénzt fogsz vele tudni keresni az ajánlásokból, hanem plusz csomagot tudsz, vagy telefon, mindegy, hogy valakit érdekel, akkor szerintem erről majd később beszélünk. Ezen nagyon nem tudunk változtatni. Ez egy nagyon egyszerű csomag, ez tényleg olyan, hogy megveszed, és működik. Szóval ezen nagyon sokat nem kell. A közösségi csomagnál már azért jobban el lehet gondolkodni, hogy ki mivel szeretne elindulni. Itt ugye hivatalosan a listánkon 4 csomag van, de ebből 3 elérhető. Most azért mondom a legnagyobbat, mert az egy eSolar 2020-as csomag, az egy elég speciális csomag, ott már kell a felső vonaladnak az ajánlása, azt nem akárki tudja megvásárolni, ugyanis az 1 darab fizikális részvényt is tartalmaz 1 darab naperőművünkből, aminek nagyon jó a konstrukciója,
korlátozott számban elérhető, és ezt kicsit úgy szoktunk megfogalmazni, hogy szeretjük meghatározni, hogy kivel üzletelünk. Szóval kit engedünk be úgy a cég naperőmű tulajdonosi gárdájában, akivel mi valóban együtt szeretnénk dolgozni, úgyhogy ezt csak tegyétek oda opciónként, hogy van, de elérhető ez a Elsolar Start, ez 150 euró, Elsolar Pro, ez 500 euró, és az Elsolar Business, ami 2000 euró. Fogjátok látni a kondíciós táblázatot, ezt meg fogjuk mutatni. Mindegyik csomagnak más-más a díj százaléka, más-más az összeg, amit havi szinten tudsz vele keresni, és ebben nagyon tud különbözni. Én itt szoktam azt javasolni, hogy amennyire csak megteheted, a legnagyobbal kezd, pláne hogyha abba gondolkozol, hogy te üzletet szeretnél építeni, és itt most az üzletépítésről ne úgy gondolkozz, hogy most holnap beleülök, és akkor 1000-rel fogom nyomni, lesz egy tanulási időszakod, lesz egy ajánlási, vannak ilyen különböző időszakok, de hogyha a legmagasabb díjakat szeretnéd megkapni, ha nem szeretnék útközben csomagot váltogatni, akkor érdemes a legmagasabbal kezdeni. És ott annak minden előnyét kihasználni, ami benne van így a csomagban. Ugye fogjátok látni, nagyon sok mindent tartalmaz, erről is, hogyha gondoljátok, akkor később csinálunk egy nagyon részletes videót, de egyébként van egy Sunmoney oktatási rendszerünk, ahol minden ilyen információt el lehet kapni. Most szeptembertől én is újra kezdem a webináriumokat, úgyhogy itt is több nyelvűsítés lesz, úgyhogy tényleg a nemzetközi terjeszkedésünknek semmi nem fog gátot szabni, de el tudod azt dönteni, hogy 150, 500 vagy 2000 euróval kezded el, természetesen a kereseteid is így tudnak növekedni, minél úgymond nagyobb a vásárlás értéke, annál több jogot tudsz megkapni, és annál dinamikusabban tovább menni. A szalád-csomagoknál pedig, hogy mennyit szeretné benne úgymond megtakarítani, ez megint rajtad múlik. Én azt mondom, hogy érdemes ebbe a havi 100 euróba gondolkodni, mert itt már egy látható mennyiség, ez egy 50 wattos szalád-csomagnak a bővítése tud benne lenni, és meg tudjátok azt nézni, ezt egy következő diában meg fogjuk mutatni, hogy mennyire tud az növekedni, hogyha te tényleg csak egy ilyen havi megtakarításba gondolkozol, hogy minden hónapban vásárolsz egy fix összegű szalád-csomagot, és a bent megkeresett összeget pedig visszaforgatod. Magyarán azért is vásárolsz szalád-csomagot, ugye itt jön ki ez a kamatos elv, amivel nagyon jól lehet növekedni, és hihetetlen jók a grafikonok, amikor így elkezd szépen növekedni, hogy ott mindig a hónapot érdemes összehasonlítani, mert fogjátok látni a Solar Royalty táblázatban, hogy nyáron magasabb, télen kevesebb, de hogyha ugyanazt a hónapot összehasonlítod, akkor jelentősen akár egy ilyen 50%-os ugrást is el lehet érni benne ezzel a kamatos elvel, vagy kamatos kamat elveivel. Solar Royalty folyószámla, na ez mi, mit kell ezen látni, és magyarázd el, légy szíves, hogy itt ennek mi a lényege? Jó, ennek az a lényege, hogy itt az 1 kW-ra, azaz az 1000 wattos szolárcsomagra, ez Elsolar 1000-es csomagra vonatkozik, hogy mennyit termelt. Azt láthatjátok benne, hogy elindul egy elég kis részre, ez a 4,75 euróra lehet ezt így lebontani. Magyarán egy 1000 wattos szolárcsomag január hónapban 4,72 eurót tud termelni. Ahogy közeledünk a nyárhoz, minden hónapban növekszik a napsütő órák száma, nagyon szépen elkezd fölfele menni, ennek az 1 kW-os naperőmű résznek a termelése föl tud menni egészen júliusban, ugye 24,5 euróra, ugye ezek 2021-es adatok, teljesen eddig fel tud menni, majd amikor ugye megvolt a napforduló, ugye elkezdünk újra sötétedni, vagy pontosabban meghosszabbodnak az éjszakák, akkor ez ugyanúgy csökken visszafele. Hogyha ezt az összeget összeadod, akkor körülbelül kijön ez a 8%, amiről beszéltünk a szalád-csomagokra, de igazából ezen lehet látni azt, hogy minden hónapban attól függ, hogy maga a Solar Royalty mennyi, hogy mennyit sütött a nap, ugye ez egy jobban befolyásoló tényező, mert a villamos energia ára azért a kátos erőműveknél az ott stabil volt, és ezen szeretnénk úgy javítani, hogy egyre több szabadpiacos erőművet is bevonzani, hogy ezt a Solar Royalty-t tudjuk javítani. De itt nagyon jól látható az, hogy az évszakot le tudjuk követni, hogy télen kevesebb, nyáron több, ugye tavasz-ősz, ez pedig egy ilyen felmenő, illetve lemenő ág így benne ebbe az egész görbébe, de hogyha végignézitek a meteorológiai adatokat körülbelül 10-15 évre, körülbelül ugyanezt a görbét tudják hozni az erőművek, úgyhogy nagyon nagy kilengés nincsen. Egyébként most nem is tudom, melyik évben volt, azt német partnerrel néztük,
Egyetlen egy év volt, amikor egy ilyen 22%-kal kevesebbet sütött a nap, de akkor éppen valami történt, és az egy rossz volt, de ez ilyen 20-25 évenként egyszer történik meg, úgyhogy azért azt lehet mondani, hogy stabilan lehet számolni a Solar Royalty-t, ezért ennyire biztos maguk a napeleműves befektetések. És amit itt még nagyon fontos kiemelni, és szerintem ez fontos, hogy elmondjuk, mert ez is szokott kérdés lenni, amikor te vásárolsz egy szolárcsomagot, akkor nem dedikálva egy erőműbe veszel egy részt. Ugyanis nem régiben, ez egy éve történt, az egyik naperőmű parkunkhoz közel, egy másik naperőmű tulajdonosnál nem is az erőműben okozott kárt, hanem a betáplált vezetékre szakadt rá nekik egy faág. És az áramszolgáltató 45 nap múlva tudta kijavítani. Magyarán ő hiába termelte volna az energiát, nem tudta értékesíteni. Ugye nálunk a közösségi naperőmű programban minden erőmű be van vonva a rendszerbe, te ebből az egészből vásárolsz egy részt, magyarán nálunk, hogyha ki is esik egy erőmű, te megkapod az arra eső termelésedet, mert nálunk a pufferben sokkal több naperőmű teljesítmény van bevonva a közösségbe, mint amennyit a közösség birtokol. Ez azért van, mert mi mindig csak a betett teljesítményt, a betett szolárcsomagokat tudjuk értékesíteni, amik már le vannak telepítve és termelnek. Ezért van az, hogy ha te hó elején veszed, vagy hó végén, ugyanannyi szolárroyaltyt fogsz kapni, mert egyszerűen matematikailag nekünk nem éri meg elkezdeni számolgatni napokra, hogy te mennyit kerestél, mi inkább odaadjuk az egész havi termelést, hiába, hogy te a hónap utolsó vagy utolsó előtti napján vetted meg, ugyanúgy jogosult vagy az egész havi szolárroyaltyra, mert az naperőműrész az már termelt, az már nekünk pénzt hozott, sokkal nagyobb infrastrukturális szétszámolás lenne, mint az, hogy most így kifizetjük, és akkor ez sokkal költséghatékonyabb. De ez nagyon fontos, hogy ott van az a termelés, bármi kiesik, mondjuk egy-két erőmű, hogyha ki is esne valamilyen technikai probléma miatt, van az a rész, ami a terészedet megtermeli. Ez nagyon fontos. És ebből adódóan, hogy most jelenleg Magyarországon van a legtöbb naperőmünk, de ugyanúgy tervezzük Dél-Európát, Németországot visszahozni minden, egy kalapból egyszerre kapsz mindenhonnan, és nem, úgymond a kockázatot porlasztva van, nem egy erőműre van ráhegyezve a te termelésed. Ez érdekes. Egyébként ez engem a Bell görbére emlékeztet, tudod, ez a fajta görbe, hogy nyáron süt a nap, télen meg télen és télen nem süt. Viszont ez szerintem nagyon egyszerű, kézzel fogható, ki lehet számolni, hogy körülbelül minden évben körülbelül ugyanez van, 1 kilowattra ugye ez lebontva, és ezt meg kell szorozni 25-tel. Ennyit termel. Így van. Jó? Ennyit termel. Ilyen egyszerű. Nézzük a következő diát, Solar Royalty folyószámla. Erről beszélj már egy kicsit, légy szíves. Ugye a webirodádban te minden hónapban zárás után nyomon követheted, hogy minden adatod megvan. Csapatnövekedés, saját wattjaidnak a számát, minden. Ugye a következő számlát ezt azért szerettem volna megmutatni, hogy ez egy olyan tagunknak a webirodája, aki minden hónapban 20 000 forint értékben vásárol szolárcsomagot. Most itt az euró árfolyam változását ne nézzük, de ez most teljesen mindegy. De láthatjátok azt a webirodájában, ami a 7-es diának van rajta, és direkt kiemeltem, hogyha a 2020. augusztus 2-ai Solar Royalty jóváírást nézzük, az 37,74 euró. Ugye ő minden hónapban vásárolt szolárcsomagot, plusz a bent megkeresett pénzét is visszaforgatta, és látható, hogy 2021. augusztus 2-án ez a Solar Royalty, ez már 52,82 euró. Magyarán annyival több szolárcsomagja lett, úgymond a kamatos kamatból, hogy most már, ha ezt úgy hozzászámoljuk, az egy ilyen jó 20-25%-os növekedés alulról számolva, fölülről meg ugye majdnem 50%-os növekedést tudott elérni. Úgyhogy igazából csak úgy, hogy nem veszel részt az ajánlói rendszerben, nem csinálsz semmit, hanem csinálsz magadnak egy kis megtakarítást, egy ilyen növekedést el tudsz érni, és itt valóban arról beszélünk, hogy semmi között nem volt a közösségépítéshez, senkinek nem ajánlottad, semmiről nem beszélsz. Egyébként, ha szolárcsomagot vásárolsz, akkor nem is látsz benne semmit, csak a saját szolárcsomagjaidat és annak a termelését. De ezt minden hónapban szépen nyomon követheted, zárásnál mindig megkapod róla így az adatokat, a vásárlásról ugyanúgy meg tudod kapni az adatokat, szóval mindent nyomon követhetsz benne,
Itt a webirodában is tényleg hónapról hónapra látod az értékeket, hogy tudnak változni, mennyire növekszik, mennyire csökken persze minden hónapban, de éves szinten összehasonlítva, periódikusan azért mindig egy növekedés van benne. Ugye csökkenni nem tud itt, ami nagyon jó benne, hogy a villamos energiát mi folyamatosan tudjuk értékesíteni, ezzel nincsen probléma. Hadd vegyem a biznisz csomagot, mert én mindenkinek ezt szoktam javasolni, hogyha komolyan szeretne úgymond pénzt keresni és üzletet építeni, és nem szeretne 2-3 havonta csomagot váltania, akkor én azt mondom, hogy ezzel a csomaggal 1-1,5 évig, még akkor is, hogyha aktív, akkor azért kicsit bebetonozza magát, és a legjobb kereseteket tudja létrehozni. Ugye az első sorban a Price-nál a csomagnak az ára, ugye 2000 euróba kerül, aminek van egy CV volumen értéke, ez igazából az elszámolási rendszerünkben ez díjalapot jelent, ez ugye neked a vásárlásnál nem fontos, a felső vonaladnak annál fontosabb, ugye ez a díjalapnak a számítása. Ez a csomag tartalmaz egy Elsolar 250-es csomagot, ez olyan, mint hogy a 250 wattot vásárolnál, és csak egy érdekesség, amikor mi elkezdtük 2013-ban az első erőművünket építettük, az 245 watt volt egy napelem. Szóval akkor többet vásároltál, mint egy napelemet, most már azt lehet mondani, hogy most már csak egy fél napelemet vásárolsz egy ilyen csomaggal, szóval ennyire kezdesz fejlődni. Wow. Ugye jogosult vagy Solar Royalty-ra, mert tartalmaz már neked napelem részt a csomagod. A First Connection bónusz, ez az első csatlakoztatási bónusz, ami 33%, ez a legmagasabb. Ez azt jelenti, hogy ha ilyen csomaggal rendelkezel, Elsolar Business-szel, akkor minden általad regisztrált új tagunknak az első közösségi csomag vásárlásának az értékének a 33%-át tudod megkapni. És itt jön ki a CV-nek az értelme, hogy ez azt jelenti, hogy ha ugyanúgy egy Elsolar Business-szel csatlakoznak hozzád, akkor a 2000 CV-nek a 33%-át tudod megkapni, ez ugye 666 euró, ebből nagyon könnyen ki lehet számolni, hogyha van 3 csatlakozód, akkor te már visszakerested a saját csomagodnak az árát. Ha 4 csatlakozód van, akkor pluszba kerestél 666 eurót, és egy jó hír, hogyha ezt 30 napon belül tudod megtenni, hogy van 4 közvetlened Elsolar Business-szel, akkor még 700 euró startbónuszt is kapsz, amit nem tartalmaz ez a táblázat, de innentől kezdve akkor már 3100, majdnem 3200 euróval tudod zárni a hónapot, úgyhogy szerintem ez egy nagyon jó ajánlat. A következő, ez a direkt díj, ez 10%, ez arra vonatkozik, hogy minden egyes olyan tag, aki rajtad keresztül regisztrált a rendszerben, minden Solar csomagja után, vásárlása után megkapod a 10%-ot, vagy hogyha nagyobb közösségi csomagra vált. Ugye itt az Elsolar Businessről már csak a Elsolar 2020-ra lehet váltani, de hogyha véletlenül valaki Basic-kel vagy Pro-val kezdi, akkor ott az átváltásnál meg fog tudni kapni a 10%-ot, és minden vásárlásánál, minden Solar csomag vásárlásának a 10%-át. Ugye van a közösségi értékesítési díj, itt most ebben nagyon nem mennék bele a részletekbe, ami a lényege az, hogy az alattad lévő havi értékesítésnek a 10%-át meg tudod kapni üzletpolitikai szabályzat szerint. Ebben van egy kis bonyolítás, de azért itt elég jól lehet számolni, és ami nagyon fontos, hogy a közösségi díjaink úgy vannak kiszámolva, hogy úgymond teljes mélységbű, ez azt jelenti, hogy minden egyes te általad felépített közösségben minden egyes tag beleszámít a te forgalmadban. Ez nagyon fontos, hogy szintelvágások, utolsó ember, különböző bonyolítások, mindenki beleszámít valamilyen szinten a forgalmadban, és ez hozzájárul a te havi teljesítményedhez. Ugye a közösségi Solar, ez az a pont, ami a rendszerünknek a lényege is, és ilyen nincs a világban. Ezt megvizsgáltuk többször, nagyon sokan megvizsgálták. Ez az a díjunk, hogy ez a közösségi naperőmű díj, ami neked a második számú valós passzív jövedelmedet tudják megtermelni, és többet, mint a te saját Solar Royalty-d. Ez azt jelenti, hogy az alattad lévő csapat, amit már említettem, mindenki valamilyen Solar csomagot birtokol. Mi minden hónapban az egész csapatodnak kifizetünk valamennyi Solar Royalty-t, ez összeadódik, és itt is most ilyen zárójelben üzletpolitikai szabályozat szerinti számítás szerint, de ennek a 10%-át meg tudod keresni. Ez azt jelenti, hogy neked lehet, hogy csak mondjuk egy szép számot 2000 wattod van, meg kinulláztad az otthoni villanyszámládat. De lehet, hogy 1 megawatt van alattad a csapatba,
ami összességében egy hatalmas pénzkifizetés, és te ennek meg tudod keresni a 10%-át. Lényegesen nagyobb összeg, mint amivel elindult. Egyébként pont az egyik vezetőmmel beszélgettük múltkor, hogy ő egy e-solar business, akkor még máshogy hívták a csomagot, egy ilyen 2000-es csomaggal indult. Most ez a passzív bevétele júliusi hónapban magasabb, mint az anyukájának a nyugdíja. Passzívan ő ettől 25 éven keresztül abban a nyári hónapban kevesebb pénzt már nem fog tudni keresni. Ettől csak többet fog tudni keresni. Szóval ő elérte azt, hogy ma egy magyarországi nyugdíjasnak a nyugdíját ő megkeresi passzívan. Jó, úgyhogy tőle is mindig fel szokták tenni a kérdést, hogy 2000 eurói miért nem szolárcsomagot vásárolt, és el szoktam mondani, hogy mert már sokkal több pénzt kerestem egy közösségi csomaggal. Igaz, rengeteg munkát tett bele, ezt hozzá kell tenni. Nagyon aktív, nagyon jó, egyik legjobb vezetőnk, én azt tudom mondani, és tényleg szuperül csinálja, de behozta a munkájának a gyümölcsét. Ugye lehet látni a következő sorba, hogy ez a 10 000 euró per hónap, ez pedig a közösségi díjakból, ez egy fizetési maximum benne, amit a rendszer ki tud fizetni. Ebbe a díjban nincs benne a Solar Royalty, és nincs benne az első csatlakoztatási díj. Az összes többi díj, a direkt díj, a közösségi naperőmű díj és a közösségi értékesítési díj, ez azt jelenti, hogy havi szinten ezzel a csomaggal maximum 10 000 eurót kereshetsz, és hogyha itt visszamegyünk a 150-esre, és ezért mondtam azt, hogy ha valaki elkezd vele foglalkozni, ott 500 euró. Hidd el, nagyon gyorsan el lehet érni az 500 eurót, és ki fog verni téged a víz, amikor kereshettél volna 616 eurót, de csak 500-ot fog a rendszer kifizetni, és levágja a 100 eurót. Ha ennyivel teheted meg, akkor ennyivel kezd el, de utána ezt azért bele kell számolni, hogyha elvágja a rendszer, akkor elvágja. Azt a pénzt már nem fogod tudni visszakeresni. Jó, úgyhogy igazából mindenki kap webiroda használatot, és ugye, hogyha a közösségi csomaggal indultál, akkor még egy vezetői programba is el tudsz indulni magában egy X programba, ami pedig azt jelenti, és ez egy nagyon fontos lépés, hogy ezt a fizetési maximumot ki tudod törölni. Szóval ilyen sincs sehol máshol, ahol végigcsinálsz egy programot, ami valóban egy 24 hónapos program, de fogjátok látni, hogy ez mennyire jó kis program, nincs korlátja annak, hogy mennyit keressél. Magyarán ez a MLM-es őrület, hogy több pozíciót, nem tudom, több helyen építek, külső-belső láb, meg minden, ezt felejtsétek el, nálunk le van egyszerűsítve a rendszer, minél jobban tudjad építeni, minél jobban a csapatodat, és minél több pénzt tudják keresni. Nekünk ez a lényeg, mert akkor annál több naperőművet tudunk telepíteni. Ti miből értek? Miért éri meg nektek ezt csinálni? Igen, ez a harmadik kérdés, amit fel szoktak tenni, hogy a cég miért nem magának építi. Igazából ezt is a régiek már nagyon sokat hallották tőlem. Amikor mi elindultunk, akkor egy Németország akkor harmadik legnagyobb naperőmű telepítő és tulajdonos cégével kezdtünk el együtt dolgozni. Ugye tőlük vásároltuk az első napelemeket, ők segítettek nekünk az első naperőművek létrehozatalában, és azt láttuk, hogy igazából nekik volt Olaszországban, Spanyolországban, nagyon sok helyen voltak, de egy bizonyos méret fölé nem tudtak emelkedni, nem tudtak följebb menni. Ugye ezt ilyen Bálna effektusnak mondják, hogy egy cég egy bizonyos mértékig tud nőni, utána önmagát összetöri, és nem tud tovább fejlődni. Ezért a mi elhatározásunk az volt, hogy mi azt szeretnénk, hogy az embereket odaengedjük a napenergia adta lehetőségekből, és mi nem magából, ezekből az értékesítésekből tudunk nagyon nyerni, hanem a mi megfogalmazásunk szerint a Sunmoney szeretne a világ legnagyobb naperőmű üzemeltetője lenni. Szóval mi magába a naperőművek üzemeltetésében látjuk a hosszú távú üzletet, amivel természetesen mi is érdekelté vagyunk téve, hogy egy naperőmű minél jobb megtérüléssel tudjon működni, de nekünk nem mindegy, hogy 5-10-20 parkot, vagy netalántán 500 vagy 1000 parkot üzemeltetünk világszerte. Ugye, hogyha most beleszámoljátok, hogy csak 0,5%-1% az üzemeltetési költség, akkor láthatjátok, hogy mi igazából hosszú távra és kicsit nagyobba gondolkodunk, mint egy átlag napelemes befektető, vagy egy napelem telepítő cég. Úgyhogy mi igazából ebből tudjuk a hosszú távú üzleti modellünknél úgymond a nyereséget levenni, hogy mi nagyon sokat szeretnénk üzemeltetni. Péter, nagyon szépen köszönöm ezt az átfogó beszélgetést.
remélem, hogy a legtöbben megkaptátok a kérdéseitekre a választ. Hogyha esetleg ez nem így lenne, akkor kérlek benneteket, kedves nézők, írjatok nekem e-mailben kor@millionosegyetem.com, egyébként itt van az összes elérhetőségem a videó alatt, illetve úgy érzem, hogy Péter, hogyha elfogadod az én kis rendszeres meghívásomat, te itt gyakori vendég leszel az én csatornámon, mert úgy érzem, hogy a Sun Money-ben rengeteg lehetőség van, amit még szerintem a felszínét se karcoltuk, igaz? Tehát még itt sok mindenről tudnánk beszélgetni. Így van. Igazából tényleg én azt mondom, hogy annyira sok embert tudunk elérni, és annyira sok mindenkit érdekelhet, hogy igen, ezt így akár témákra is tudjuk bontani, és akkor utána kicsit tematikusabban tudunk beszélni róla. Igen, szerintem egy zseniális projekt, és úgy érzem, hogy ez tényleg szó szerint is, és átvitt értelemben is mindenki életébe napfényt fog vinni ez a projekt. Úgyhogy megköszönöm a ti megtisztelő figyelmeteket is, kívánok nektek nagy vagyont, jó erőt, egészséget, jó kedvel, bőséggel. Csá! Sziasztok!